Szép jó reggelt mindenkinek innen Kőbány alsóról. Ide értem. Épp időben megvettem a jegyet is a vonatra. Következő monori kirohanósan átmegyek Kőbánya Kispestre, közben elindult egy monori kirohanósak a másik irányba. Ez jutott, és az úti célom pedig Kecskemét lesz, és a Kecskeméti kisvasutat fogom bejárni. Igen, itt van az ébresztő Monster, mindjárt azt is megiszom. Van még kb. 5 perc a vonatig. És hát akkor tovább. Itt van Kőbánya alsó, most éppen építkeznek is. És kb. 5 perc, és itt a vonat. És akkor sikeresen megérkeztem Kecskemétre, akkor innen már nincs más, mint előre. Úgyhogy irány a Rávágy tér, mert a kisvasút annó onnan indult, és majd onnan bejelentkezek, és mesélek a kisvasút történetéről. És épp elment egy 15-ös busz, ugye ez év január 1-től Már a Kecskemétnek is saját közlekedési cége van, az a Kekó. Ugye a Kunság Volán, és hát régen Kunság Volán volt, aztán DAK lett, most már Volán busz. De most már a helyi közlekedést az önkormányzat saját vállalata csinálja, az pedig a Kekó. És azóta már a Volán busz pályaudvarra be sem mehetnek ezek a buszok. Tudom, tehát eleve az egyes busz is csak eddig jár a vasútán, a másik innen is fordul vissza. Régebben meg ugye bement a Noszlopi Gáspár Parki buszpályaudvarra is, hát ez most már nem így van. Van, tudom, hogy a Rákóczi út itt. Hát régebben úgy nézett ki egyébként, hogy itt kétszer két sáv volt, meg a másik oldalt is, most ez beszűkült kétszer egyre, és itt középen ez a sétáló rész, ez már akkor is megvolt, még olyan 2008 környékén, mikor ugye végül is végleg elköltöztem Kecskemétről. És ez azért volt itt ez a széles plac kihagyva, mert a múlt század elején ide villamos terveztek, és az itt ment volna. Tehát itt a villamos vágányoknak volt kihagyva a hely, tehát itt két vágány. Itt látjátok, hogy pont elfél. És ez ilyen 1900 és 1910 között volt valamikor, most ezt pontosan nem tudom. Na, közben jön még egy busz, nem baj, én mesélek tovább. Valahogy itt mit ment volna a villamos, a vasútállomásnál lett volna a végállomása, vagy a buszpályaudvar helyén, és itt ment volna befele a városba. Hát itt ez a hely az azért van kihagyva. És egyébként már megvolt rá minden, megvolt rá a forrás, megvolt a nyomvonal is. De az építkezés végül is azért nem indult el, mert akkoriban volt egy földrengés Kecskeméten. És hát akkor, egy földrengés után voltak fontosabb dolgok is, amikre kellett a pénz, hogy újraépíteni épületeket meg. Tehát emiatt végül is a villamos nem épült meg, mert az erre szánt forrást azt elvitte a földrengés utáni helyreállítás. Tehát hogy ennyi a történet, hát később pedig már nem merült fel újra, hogy kellene. És akkor megérkeztünk, ez volt egykoriban valahol itt volt. Pontosan nehéz egyébként belőni, mert csak ilyen régebbi ilyen szabadon megrajzolt térképek vannak, és a pontos koordináta sincs meg, de valahol itt volt a Rávágy téren, ezen a részen valahol, a kisvasút végállomása. Hát az épületet azt lebontották még 1960-as évek közepén, 70-es évek eleje környékén. De, tehát pont emiatt a lakótelep építése miatt, amik itt láttak ilyen több három, meg négy emeletes házakat, ezek miatt vágták vissza, akkor még Kecskemét alsóig a kis vasutat. Tehát ott a nagyvasúti kapcsolat meg az átrakodás az még megvolt, mert eredetileg úgy épült ki a kisvasút, hogy szintben keresztezte vágányátszeléssel a 152-es meg a 142-es vasútvonat is Kecskemét alsónál. És innen a 541-es út, ha jól emlékszem, az megy itt, de annak a mentén, vagy amellett jött el,
és egy ilyen menedekebb ívvel jött be ide a Rávágy térre, és itt volt a végállomás, majd vágok be térképeket, meg képeket is róla, de valahol itt volt. És akkor még a Kecskemét alsónál, nál a nagyvasúti átrakót meghagyták, amikor először visszavágták itt a lakótelep építés miatt, viszont 1981-ben megépült a felüljáró Halasi útnál, akkor viszont már megszüntették ezt is, és elvesztett a nagyvasúti kapcsolatát, és akkor épült ki a most, vagy legalábbis akkor vágták oda vissza, és alakult át a kisvasúti kocsiszín, ami most van. Ott a járműtelep, azt majd meg fogjuk mindjárt nézni, egy kilométer van innen odébb, úgyhogy megyek is tovább. Hoppá, hát ezt nézzétek, nekem ez gyanús, lehet, hogy itt egy rakodó volt valamikor. Ez ilyen gyanús, mintha egy oldalrakodó lenne, és a kisvasút valahol itt jött, tehát még az is lehet, hogy tényleg, mert még az nehéz megállapítani még a fentről pontos képekről is, hogy most melyik oldalon ment, mert akkor még ez az út nem volt itt. Tehát amikor még ezek a régi műholdképek voltak, itt még nem volt út. És akkor így nehéz belülni, hogy akkor most ezen az oldalon, vagy azon az oldalon ment, de az biztos, hogy itt valahol arra megy ez a Halasi úti felüljáró, ami miatt visszavágták a nagyvasúti kapcsolatát a kisvasútnak 1981-ben. És az is biztos, hogy itt még egyenesen ment ki, és akkor körülbelül úgy egy kilométerre arrébb ott a valahol ott, ahol a tízemetesek vannak, ott fordult így rá a Rávágy térre, és ott volt a végállomás. Ennyi biztos, de persze lehet, hogy a másik oldalt ment, ezt így nehéz megállapítani. Viszont ez teljesen úgy néz ki, mint egy oldalrakodó, de mondom, lehet, hogy igazából semmi köze a kisvasútnak, ezt majd még később ennek utána fogok nézni, majd műholdképeken, vagy akármi megnézem, hogy volt-e itt valami, vagy valami épület akkor, mikor még a kisvasút itt járt. De így el tudom képzelni, hogy ez a kisvasúthoz tartozott. De mondom, ez nem biztos. És akkor megérkeztünk közben a Kecskeméti kisvasút végállomásához. Ez volt, hát most az is ki van írva ide a járműskanzen, de hát mondjuk még sok jármű már nincsen, mert szerencsére már ide kevesebb rohadt itt a szabad ég alatt, azért mozdonyok nagy részét már elvitték. Például azért a Várvölgyi kisvasúton dolgozik egy pár, meg Balatonfenyvesre is vittek innen. Az olyan szempontból jó, hogy legalább ezek a karbantartás alatt van, meg vigyáznak rá, meg használják. Mert az, hogy így állásába is szétrohad, az senkinek nem jó, az a legrosszabb állapot. Viszont ez ugye egyben azt is jelenti, hogy nem valószínű, hogy itt valaha még vonat fog járni, mert a kisvasút újraindul. És egyébként a kisvasút egyik problémáját azt itt is lehet látni, most így, ahogy körbe tekintünk, hogy itt gyakorlatilag tényleg a semmi közepén van még Kecskeméten is, tehát még a kecskemétiek többsége is valószínűleg nem tudja, hogy ez itt van. Mert látjuk, hogy nagyon kiesik itt mindentől, tehát tömegközlekedéssel nem lehet megközelíteni, de helyi járat nem jár. Legalábbis közvetlen ide közelre nem. Hát a Rávágy téren biztos megáll egy-két jármű, és esetleg itt még a Halasi úti felüljáró előtt is, de ugye itt közvetlen a kisvasútnál nem. Hát az épület ráadásul körbe is van kerítve, úgyhogy most belül nem tudom. Egyébként itt volt szemben a váróterem, erre még emlékszem, még amikor üzemelt a kisvasút és bejártam a kiskörösi ágát. Igen, itt volt a váróterem, és a másik oldalt meg a vágányok, de hát tudom, hogy el van kerítve, nem lehet bemenni. Mondjuk egy kerítésen keresztül mennyire lehet, azért megmutatom, hogy itt van az egyik kocsi. Na, itt meg az őr. Szia! És hát ennyi, hát, de legalább őrzik azt, ami még megmaradt. Az a kék kocsi az, amit személyszállításra használtak főleg. Hát a legutolsó vonaton is, ami járt azon, ugyanez a kék kocsi volt, ha jól emlékszem. Bár nyilván most a számát nem látom, de ilyen típusú volt. És hát sajnos a végnapjaiban a kisvasútnak már csak egy kocsival ment. Na, megérkezett az őr. Nem baj, teszi a dolgát, ahogy én is. És itt van maga a járműskanzen. Hát van ez a őzétszer, egykor szebb napokat látott gőzös kazán. És ugye itt is még sí maradványok is vannak. Ja, hát,
Szerintem el van vágva a vágány, mert szerintem ez jött ki, vagy... Ja, nem, van itt a gazba több is, tehát azért még a... Legalább a vágányok megvannak, és itt vannak a vagonok, de ezt majd közelebbről megmutatom. Még innen látszik a legjobban a jármű állomány. Kisvasútból ennyi maradt, ilyen kocsik voltak benne, és ez az érdekessége, hogy ezeken van WC, ami kisvasúti kocsikon nem általános, mert ezeken volt. Nem biztos, hogy mindegyiken, de én emlékszem, hogy amikor utaztam vele 2009-ben, mondom, a pár héttel a megszüntetés előtt, akkor még volt. És akkor már csak ezek a kékek mentek. Hát gondolom, hogy a kocsi állomány egy részét is elvitték a többivel együtt, de egyébként itt már olyan mozdonyokat itt már nem lehet látni, azok valószínűleg beljebb vannak, vagy telepen. Állítólag még két mozdony itt van. De jobban viszont nem tudok bent benézni. És hát ez az egész járműtelep, tehát pont itt a háttérben lévő felüljáró építése miatt hagyták fel a Kecskemét alsói vezetővágányokat és a nagyvasúti csatlakozást. És egyébként itt még a gazban megvannak ám a vágányok, és ott a háttérben látszik, hogy folytatódik, de én is arra fele fogok menni. Ját itt egy darabig párhuzamosan megy majd a közúttal, úgyhogy talán könnyű lesz követni. És akkor itt van úgymond a vágányok felőli oldal, kisvasúti épületnél, és innen talán jobban látszik is a járműállomány. És arra fele van még hátul a mozdonyszín, még azt megnézem. Ennyi előnye azért van a felüljárónak, hogy innen legalább jól belátható. Hát innen már kevésbé lehet belátni a telephelyre, de azért megpróbálunk. Hát igen, ennyi. Ez itt egyébként a mozdonyszín. Ha minden igaz, akkor még a kispöfögő az itt van, ugye a gőzös, meg talán két MK48-as van még itt, de ez pontosan nem tudom, de két mozdony még itt van. És azok legalább fedett helyen vannak. Ennyi. Minden más mozdony pedig már más kisvasúton dolgozik. Akkor röviden a kecskeméti kisvasút történetéről mondanék egy pár szót. Szóval a kecskeméti kisvasút azért épült eredetileg, ez volt a megépítésének az indoka, hogy a bugaci erdőbe kivágott fát azt minél gyorsabban Kecskemétre juttassák. Tehát volt egy ráadásul alsómodostalon egy téglaégető, és eredetileg ők szorgalmazták a legjobban a kisvasút építést. És végül is Bugacig 1917-ben meg is épült a kisvasút, akkor adták át. Viszont már 1927 őszén elkezdték a bővítését, tehát akkor, hogy meghosszabbítják Kiskunmajsa fele. És az 1928-ra ez szintén megépült, tehát a Kecskemét-Kiskunmajsa szakasz volt az idősebb, az 1928-ban átadták. Ugyanebben az évben adták át az állomás épületet a Rávágy téren, a végállomás eddig is ott volt, csak épület nem volt. És nyilván is a tanyavilágban élő kisölyeknek nagy könnyebbség volt a kisvasút. Egyrészt hamarabb be tudtak jutni a város, a másrészt meg a megtermelt terményeket is, így a kecskeméti piacra, így egyszerűen és gyorsan be tudták hozni. Már az 1930-as évek közepe környékén már voltak tervek meg a bővítésére. Hát már az 1930-as évek közepe vége fele már tervek voltak arra, hogy milyen irányba bővítsék a hálózatot. Tehát az egyik volt a kiskörösi vonal, mint terv, hogy addig is épüljön szárnyvonal. De volt olyan terv is, hogy Kiskunhalas vagy Cegléd irányába vinnék tovább, vagy Kiskunmajsától tovább a Szegedi Gazdasági Vasúttal összekötve. De végül ezek közül a kisköldösi rész valósult meg, azt 1948-ban adták át a török fájból kiágazó vonalat kisköldösig. És 1949-ben átvette a MÁV, addig Kecskemét város tulajdonában volt a kisvasút, 1949-ben átvette a MÁV, és 1961-ben szedték fel a Rávágy tér és a Kecskemét alsó közötti szakaszt. 1968-as koncepcióban egyébként már a megszüntetés is terve volt, de akkor még megmenekült a kisvasút, hogy a tanyavilág ragaszkodott hozzá. És még a teherszállítás, és akkor még volt a kisvasúton, amit Kecskemét alsónál rakottak át. És 1981-ben megépült a Halasi felüljáró, és akkor szedték fel ezt a maradék szakaszt is, ami Kecskemét alsó és itt a járműtelep között volt. És onnastól kezdve ugye a nagyvasúti kapcsolatát elveszítette. 90-es évek közepén a teherforgalom is megszűnt a kisvasúton.
És onnastól kezdve már ugye csak a személyszállítás volt, és ott is egyre csökkent az utasszám. Ugye hát a menetrend nem változott, általában reggel, délben meg este volt vonat. Tehát ez a három pár vonat volt egy nap. Bár a 2000-es évek közepén még a kiskörösi ágon még Orgoványban vonatkeresztek is voltak. De ez volt az utolsó ilyen év. Utána a menetrendet azt átvariálták, hogy kevesebb mozdonyra meg lehessen oldani. És akkor így még kevésbé lett utasbarát. És 1998 meg 2000 között, amikor láttam videófelvételeket, még az volt a jellemző, hogy két kocsival közlekedik egy MK48-as. Hát a későbbiekben ez már csak egy kocsis lett, az lett az általános. Ja, az utasszám csökkenés miatt. És a végítélet 2009-ben jött el, mikor ugye több vonalbezárás is volt abban az évben, az volt a második nagy vonalbezárási hullám az akkori kormány ideje alatt, és hát eleinte még úgy tűnt, hogy ez a kisvasút megmenekül, még 2009 novemberében én még utaztam néhány héttel a bezárás előtt az egyik vonalon, eltért a kisköldesén egész pontosan, és akkor még a kalauz is azon a vonaton azt mondta, hogy nemrég kapták a jó hírt, hogy megmarad a kisvasút, tehát a következő évi menetrendváltásig megmarad, hát legalább egy év haladékot kap. És emiatt akkor ugye nem is utaztam be a Kiskun-Marsai vonalat akkoriban, úgy volt, hogy akkor inkább leszálltam Kecskeméten, és akkor itt néztem szét, meg ugye az itteni ismerősöket látogattam meg, és nem mentem el a Kiskun-Marsaira, hogy akkor úgy menjek haza kerülővel. És hát sajnos ilyen néhány héttel később meg jött az információ utána, hogy a menetrendváltástól meg fog szűnni mégiscsak. És volt benne egy olyan még csavar a végén, hogy gyakorlatilag önmagát temette a kisvasút a kiskörösi ágon, mert a megszüntetés előtt egy nappal kicsiklott az egyik vonat, egy délutáni vonatnak a kocsia valahol Páhi környékén, ha jól emlékszem, siklott. És végül is helyre már nem állították utána, hanem az utolsó üzemnapon azt a maradékot, azt már pótlóbuszokkal vitték el az utasokat. Hát nyilván nagy kerülővel, meg nem is tudtak mindenhova bemenni, mert azt majd látni fogjátok, hogy párhuzamos közút a kisvasúttal nincsen. Tehát ott tanyavilág megy a kisvasút, ott csak földutak vannak a legtöbb helyen, csak a nagyobb településekre vezet be betonút, és a busz is csak oda tud bemenni. És hát itt gyakorlatilag ennyi volt a kisvasút vége. Az utóéletéről még annyit, hogy vannak rá tervek, hogy hajtálypályaként hasznosítsák. Egyébként volt korábban több kísérlet is rá, hogy a Bogaszik turisztikai jelleggel újraindítanak, külön vonatokat indítva rá. 2010-ben még indult is, ha jól emlékszem, egy külön vonat Bogaszik. Volt akkor valami ilyen látványosság, vagy valami rendezvény Bogacon, amire indítottak egy külön vonatot, de ez volt az utolsó. Azóta menetrend szerint se külön vonat a vasútvonalon nem jár. Most önkéntesek egy csoportja igyekszik rendbe tenni a Kiskun-Marsai ágot, hogy hajtánypályaként hasznosítsák. Tehát egyenlőre a pálya környékét meg az űrszelvényt takarítják, amennyire lehetséges kéziszerszámokkal. De a terv az, hogy egy engedélyezett hajtánypálya lesz az egész vonalon, tehát a Kecskeméttől Kiskun-Marsáig. Egyébként a kiskörösi ág az még nincsen napi renden, a marsai ágon viszont már dolgoznak. Nyilván szabad idejükben, meg ahogy a lehetőségeik engedik. Én szurkolok nekik, hogy ebből legyen valami. És egyébként önkénteseket is várnak. Egyik ilyen pályatakarítási napon én is nem voltam és segítettem nekik. Akkor egy nap felvonultunk, hát egy olyan körülbelül voltunk olyan 6-8-an, és egy ilyen, hát ilyen majdnem, hát ilyen bő 2 kilométernyi pályát rendbe tudtunk tenni, tehát itt, és hát a teljes szakasz az 50 kilométer körül van, tehát azért nem olyan egyszerű ezt így szabad időben civilekkel, önkéntesekkel, de reménykedjünk benne, hogy egyszer megvalósul. Vagy akár valahonnan máshonnan komolyabb segítséget kapnak, és akkor gyorsabban fog haladni. Így biciklivel próbálom követni, amennyire lehet. Viszont ahol a közúttal, vagy akár a párhuzamos földúttal eltávolodik, ott a sinek mentén fogom tolni a biciklit, legalábbis ez a terv. Aztán majd az idő engedi, mert nyilván az utolsó vonatot Kiskun-Marsán el kell érjen, tehát lehet, hogy valahol el kell távolodni a vasúttal és közúton menni, de ahol lehet, igyekszem a vágányok közelébe lenni. Vagy a vele párhuzamos földúton fogok menni, vagy pedig ugye a vágányon tolni a biciklit. Sziasztok, itt vagyunk, közben Fehér tó felső megállóhelyen, vagy volt megállóhelyen.
Volt még egy megálló Törökfáji felsőnél, de amellett elmentem, de már kicsivel visszább volt. Szerintem úgy körülbelül egy kilométerre, de azt nem vettem észre. Tehát itt ez lesz Fehértó felső, hát tudjátok, hogy egyébként itt azért még látszik, hogy itt az űrszelvét azért valamennyire gondozzák, mert ugye most nőtt rajta némi fű, de azért akkor a nagy gaz nincs rajta. És itt meg pláne így látjátok, hogy egész jó alapotban van itt még az űrszelvény, tehát ez biztos, hogy még idén is lekaszálta valaki. Addig megnézed, szerintem tehát itt eddig le volt, és valószínűleg itt volt egyébként a megálló táblája, csak az eltűnt. De majd még arra megnézem ott, ahol ott elfordul, de egyébként párhuzamosan meg itt is az úttal a sín, csak ott elfordul. És hát is eddig a 4 kilométert jöttem Kecskemét Kárkától, hát körülbelül párhuzamosan itt végigment egy út vele, úgyhogy lehetett követni. Ha, és ezt a szakaszt nézzétek, itt milyen jó állapotban van a pálya, tehát kisvasúti betonaljak és 48-as sínek, na már mindjárt átélek arra is, hogy ez miért van. De itt van egy szakasz, ez a pár száz méter, ami szerintem az egyik legjobb a kisvasúton. Na, és ott látszik is a felirat, hogy 48, meg az, hogy Diósgyőr, csak az évszámot nem látom, mert az lekopott. Na, és akkor ezt nézzétek. Itt van egyébként a peron, tehát itt megállóhely az eltek itt volt. Sőt, erre a villanypóznára, amin a térvilágításon erre volt feltéve a tábla, hogy Fehértó felső, de úgy látszik ez eltűnt. De a vasútállomások.hu képén ezen a póznán volt rajta. És hát akkor itt a peronon végig toljuk. És akkor mindjárt átélek akkor arra is, hogy itt miért volt ezen a pár száz méteren felújítás, és ez azért történt, mert itt amikor az autópályát építették, ugye tovább Kecskevéttől Szegedig az M5-öst, ami háttérben már hallatszik az aja, akkor csináltak egy kis nyomvonal korrekciót a vonalon. Tehát ott ezen a pár száz méteren egy új nyomvonalra került, tehát ott volt itt egy ilyen U-alak a vonalban, egy ilyen U-alakú törés, és azt egyenesítették ki. Amikor a felüljáró megépült az autópályának, vagy az autópályán épült a felüljáró, nem csak a kisvasút miatt, hanem egy út is van ugye mellette, akkor csináltak egy ilyen kisebb nyomvonal korrekciót, és akkor itt új anyagokból építették ezt a pályát újra. Az előbb rosszul mondtam, mert nem ez a kunkoros az új nyomvonal, és az egyenes volt a régi. Tehát ez nem tudom, hogy látszik a térképen, próbálom úgy mutatni, tehát ami egyenesen jön, az volt a régi nyomvonal, és itt kanyarították ide az út mellé. Hát gondolom, ennek az volt az egyszerű oka, hogy ne kelljen két felüljárót építeni az M5-ösön, vagy pedig, hogy a felüljáró ne kelljen nagyon hosszú legyen, vagy a kisvasútat ne kelljen egyet külön csinálni, hanem akkor inkább csináltak egy ilyen kisebb nyomvonalkorrekciót, hogy bevitték az út mellé a síneket, és akkor így nem kellett hogy a felüljárót ilyen hosszúra építeni. Tehát itt csak ez lehetett az oka annak, hogy itt csináltak egy ilyen kis kunkort bele. Viszont ez a legjobb szakasz szerintem a kisvasúton. Kisvasúti betonaljak és 48-as sínek. És akkor itt vagyunk. Valahol itt volt egyébként a régi nyomvonal. És itt ment egyenesen. Ott neki az autópályának. Hát itt valahol, de már a töltés sincs meg. Legalábbis, de meg a térkép szerint itt ment itt az út mellett. Viszont ez az út is öltő, hogy nem megy el a felüljáró ide, azért végig megyek rajta. Így biciklivel, ezt meglátjuk, hogy meddig jutok, de szerintem már vissza kell jönni, és akkor vagy a közúti felüljárón átmenni, vagy pedig a vágányok mentén átolva a biciklit. Megkerülöm inkább az utóbbit, az egyszerűbbnek tűnik. Eddig lehet haladni a régi nyomvonalon. Hát itt valaki széttölt egy csomó forgószéket, meg ülés, meg ilyeneket. Hát egy autó alkatrészből itt van bőven. Hát, ennyi. És akkor ott ment a kisvasút egyébként, de itt ment át. Innen most akkor vissza kell fordulni, és átmenni itt a sineken. Akkor itt vagyunk a M5-ös hídja után, és arról, tehát valahol itt volt az, ahol a régi és az új nyomvonal csatlakozott, a régi nyomvonal az ott az út mellett ment. Tehát még az kellene. De hát az addig még elmegyek, megnézem majd az autópályáig, lehet követni itt is. Errefele van a Jakab-szállás, hogy gyakorlatilag a főút mellett kell végigmenni, hát ahogy elnézem, sajnos más út nincs is, úgyhogy én is ott fogok menni. Mint egy olyan 10 km itt a főút mellett, hát szerintem itt mellette hát nem biztos, hogy itt el lehet menni, sőt inkább nem, úgyhogy marad majd a főút. És valahol itt ment a
régi nyomvonal mellettünk, és itt pedig egyenesen ott az autópálya. Van itt még egy érdekesség, de mindjárt megfordulok és azt is megmutatom, hogy szerintem, bár ugye a közútnak nem néztem utána, de szerintem a közúton is volt nyomvonal korrekció, mert egy semmiben nem vezető utat nem csinálnának ilyen széleste, és pláne útburkolati jelet nem szoktak tenni egy egyszerű tanyasi útra, meg pláne leaszfaltozni nem szokták, tehát szerintem itt volt régen a közút is itt ment, csak ugye, ahogy épült a felüljáró, akkor a vasutat meg a közútat is ott úgy nyomvonalra helyezték, de szerintem itt ugyanez lehetett, hogy közúttal párhuzamosan ment a vasút, és valószínűleg a vasút volt előbb, és mellé épült a közút, nem pedig fordítva, ahogy itt szokott lenni. De itt haladunk, és én mind a kettőt áthelyezték, tehát itt valószínűleg volt egy, hát itt szintben keresztezte a közutat a vasút, és mióta itt áthelyezték mind a kettőt, ugye a szintbeni átjáró megszűnt. Egyébként az egész vasútvonalon egy biztosított átjáró volt Törökfáinál, de úgy tudom, ma sincs meg, de arra fogunk menni, úgyhogy meg fogjuk nézni, látni fogjuk, hogy megvan-e még. De Törökfáinál volt egy fénysorompós átjáró. Ezt nézzétek. Azért már eléggé benőtt a gazdaság, viszont az is látszik, hogy kaszálják azért néha. Tehát biztos, hogy állt egy fűkasza nem is olyan régen. Tehát azért tényleg van, aki vigyáz legalább az űrszelvényre, bár errefele jövett láttam, hogy fák is nőttek benne, de még egész kicsik. Úgyhogy valószínűleg lesz majd olyan is, mikor motorfűrésszel írtják a fákat. Itt ezen a szakaszon még viszonylag könnyű a helyzet, mert a közúttal párhuzamosan meg jobban megközelíthető. És közben itt vagyunk Törökfáin. Itt ágazott el a kiskörösi ág és a malsai. Szemben egy melléképület, WC-vel. Itt van maga a felvételi épület, ezt majd közelebbről megnézem. És ott arrafele pedig egy melléképület. És itt van a melléképülete a Törökfáji állomásnak, és ezt láthatóan lakják is. És egyébként eladó is, de lakják, autók is vannak, kutya is van. És itt vannak a vágányok, mintek meg. Sok itt a szúrós díszbasz, de bejött eddig is. És itt van az elágazás, tehát kiskörös fele, úgy arrafele elkanyarodik a másik ága a kisvasútnak. A másik pedig ugye tovább megy Kiskunmarsa felé, és minket most az érdekel. Kiskörösi a sokkal reménytelenebb. Most a Majsait vették gondozásba, ugye előre, de Kiskörösi nál szerintem sokkal nagyobb gaz van. Meg az kevésbé is életképes szerintem, mert itt azért a turisztikai forgalom még meg lehet a Kiskörösi, meg nem hiszem. Tehát azt tényleg ilyen hivatás forgalomra jelen állapotban nem jó, valószínűleg ezért költenének, nem költenek rá, hogy alkalmas legyen. És ráadásul ott még több is kéne ahhoz, mint hogy legalább 60-as pályasebesség, valami korszerű motorkocsi, mert a nyírvidékén ez elég lenne, meg van pár vasútvonal, van ahol igazából többség ilyen, hogy ennyi elég is volna. De hát a Kiskörösön kéne nyomvonal korrekció, mert Kiskörösön is igazából a nagy vasút mellettek azzal felvert tengerbe ér véget, meg a Kecskeméten is valami emberi végállomásra kéne behozni, mondjuk. Legegyszerűbb talán az lenne, meg a legolcsó verzió, hogy a Lajospizsai vonalba fonódó vágányként elvinni a nagy állomásig, vagy akár mellette, végig a keskeny nyomtávolságú kisvasutat, de bevinni a nagy állomásig, mert akkor legalább egy életképes végállomása lenne, de hát így. De az igazi az lenne, hogyha valahogy a városon keresztül vinnék, ugye a Rávágy tér, meg az Lestár tér fele, meg ugye a Rákóczi úton be, mert akkor a helyi közlekedést is valamennyire el tudná látni, meg onnan is vehetne fel utasokat, de hát egyébként mind a kettő csak állom. És látjátok, hogy itt megyünk most a speciál pont a Kiskörösi mellett, de most ameddig van földút, addig én megyek ezen. És itt már ténylegesen ketté vált, na ez itt a Kiskörösi ág, ez itt. Hát ezt látjátok, hogy mennyire benőtti a gaz, és egyébként itt állok most rajta a ágányon, és ezt nézd, itt van, nézzétek. Hát így gyakorlatilag már a közút is betemette. És hát itt. Hát itt már csak igazi bozót harcárán lehetne tovább menni a Kiskörösin. De mindjárt megnézzük a Majsait is, egy pillanat. Na, és akkor látjátok, hogy ez pedig a Kiskun Majsai. Látszik, hogy sokkal jobb állapotban van, legalábbis ezen az oldalon, mert itt Törökfáinál valószínűleg nemrég gondozták a pályát, viszont hogyha itt megnézzük, itt már kevésbé rózsás a helyzet, egyébként itt van, itt megy az út mellett.
Hagyatomásan ott a póznák mutatják az a helyes irányt. Úgyhogy Jakab szállásig ez így is lesz, itt megy az út mellett, úgyhogy én is ott fogok menni. Úgyhogy gyerünk tovább. Első 8 kilométer, megvan már, csak 42 hiányzik. És közben megérkeztünk Matkó felsőre. Törökfáj után a következő megállóhely. Hát egy kicsit már nagyobb a susnyás itt a sinek között, de itt van az esőbe álló a megállóhelyen, hát ennyi maradt belőle, és hát itt a sinek között is. Na ott már nőnek ott nagyobb növények is. De még eső olyan nagyon vastag törzsőfa, tehát ezt még lehet, hogy fűkosza is elintézi. Hát az esőbe állóból ennyi maradt. Viszont itt még nem ilyen műanyag flexesek, hát ez még a látszik, ez még az eredetét még téglából építették. De hát nagyon már, ugye vakolacsa nagyon van közte, hogy tudom, minek hívják ezt, ami így összefogja a téglákat, de hát látszik, itt ezen át is lehet látni. Semmi, és még 3 kilométer arrébb lesz Matkó alsó, a következő megállóhely. Hát előre tovább. A postaládák, itt meg van egy földút, hát ameddig lehet, itt megyek a földúton. Jó, mint ez az 54-es út, ez nagyon forgalmas, szinte van, a percenként, vagy ha még sűrűbben jönnek a kocsik. Úgyhogy ha lehet, akkor nem ott megyek, hanem földúton mellette. Itt is pétlet értem egy földútra, legalábbis lefogok. De akkor nézzünk egy kicsit széljel. Hát itt homokút, és látjátok, hogy elég rendesen betemette itt a sineket. Itt nyert a közút, mondhatni. Gyakorlatilag itt a... Hát itt meg kezd nőni megint a gaz. Tehát ha mostanában volt kaszálva, akkor is, hát pedig vagy nyáron pillanatok alatt meg tud nőni. De azért időként le kell kaszálni, mert különben tényleg annyira elbújjányzik a növényzet, hogy szerintem utána már képtelenség kézi erővel, de hát látjátok, itt megy tovább, és hamarosan Matkó alsó megállóra érkezünk. Egyébként fejkamerával is veszem most az eseményeket, ameddig az úton megyek. Ameddig az aksi bírja szusszal, addig persze veszem. És volt az előbb egy különös dolog, egy fehér furgonból kiintegetett és dudált valaki. Azt pedig biztos, hogy nekem szólt, mert akkor éppen nem, autó se jött meg vár se volt a környéken. De nem láttam, hogy ki volt a vezetőt, nem láttam, csak így, mert mire oda néztem, meg már elhúzott. Kecskemét felement egyébként, úgyhogy ha esetleg nézem majd ezt a videót, akkor kommentben jelezheted, hogy ki voltál, de egyébként köszi, hogy nézd az üdvözlőd köszöntést. Hát akkor mindesetre megyünk tovább. Errefele, hát még van, amikor a homokúton nem nagyon lehet itt tömött gumival menni, mert össze-vissza csúszkál, de remélhetőleg azért most nem ez a helyzet. Ha más sem, akkor itt megyek mellette a füvön. Még az is jobb, mint gyalogolni. Na és végre valahára van egy bicikliút, ahol lehet menni. És valahol a túloldalt lesz majd Jakab szállás felső megállóhely. Azt majd megpróbálhatok levideózni, hogyha ha látszik. De így végre lehet normálisan haladni. Kár, hogy nincsen végig bicikliút, de itt örüljünk annak, hogy legalább itt van. Akkor aztán megérkeztünk Jakab szállásra. A Jakab szállás felső meg a megállót azt nem láttam, pedig a GPS szerint is megvolt, hogy hol kell lennie, de ott nem találtam semmit. Na itt érzétek, itt van, ez egy kis melléképület, nem tudom, WC volt itt, vagy... Hát itt viszont... Vagy lehet, hogy ez egy kis mini motorszín volt, és itt volt a hajtány. Mert ez a sínpár, ez mintha tényleg arra menne, hogy a hajtányt itt lehet a sínre tenni. Hát mindegy, hát ezt most így nem tudom megállapítani. Nekem elsőre WC-nek tűnt ez a kis mini melléképület, de hát el van kerítve, úgyhogy nem tudom tüzetesebben megvizsgálni, viszont a villany is benne van vezetve, ami meg azért WC-ben nem szokás. Hát itt van maga a felvétel épület, be van deszkázva, az látszik. És itt van egy tartálykocsi, hát ez már 10 éve is itt volt. De ez látszik, azóta is itt van ez. Amikor a teherszállítást megszüntették, vagy hát megszűnt a kis vasúton, akkor teherkocsikat, meg különböző ilyen tartalékos vasodok, azokat így félreállítottak különböző állomásokon, és azóta is ott vannak. Tehát ez a tartalékocsi, ez azóta ott van. Olgoványban azt hiszem egy régi teherkocsiból építették ki a várótermet. Egy darabig működött is. És hát itt van felvételi épület. Erről majd csinálok egy fényképet, aztán visszajövök is. És van friss eltári szám is rajta.
Tehát azért évente egyszer föl eltározzák az összes épületet, ezt még nem is értem igazán, hogyha már kim vannak eltározni, akkor igazán felismerhetnék, hogy milyen állapotban van. Meg hát ezt például simán ki lehetne adni lakóháznak is. Tehát szolgálati lakásként, tehát vasúton rengetegen várnak szolgálati lakásra, és egyszerűen nem adnak, mert azt mondják, hogy nincsen, pedig ilyen épületeket, mint ez is simán ki lehetne adni, és ez még jó helyen is van, benn van a faluban. És akkor így néz ki, úgymond az utcafrontja a felvételi épületnek, hát ez látszik, hogy ezt nem lakják. És ott van egy kerekes kút, de az sem működik. Meg egy ledugaszolt konnektor. És akkor itt arra fele kell tovább menni. És itt majd lesz egy szakasz, ahol átmegy, keresztezi majd szintben a közutat a kisvasút, és akkor letér az 54-es úton, és akkor onnan ezzel földutakon lehet követni. És egy irány tovább. És akkor itt vagyunk Bugasz, vagy nem, Bugasz fele megyünk, de Jakabszállás határában. Hát haladunk előre. Itt egy darabig egyenes a vágány. Látszik jó sokáig, ameddig a szem ellát. Ott van egy szelvényki, azt mindjárt megnézem, hogy hanyas. Mert nagyjából 16 kilométert már jöttünk. Úgyhogy csak előre. Itt van mellette földút. Hát a következő az Bugasz lesz. Aztán Bugasz felső, és onnan meg már tudom, hogy van mellette földút sokáig, úgyhogy ott már lehet jönni. És akkor továbbra is. Én ez meg olyan, mintha egy alagút lenne, ez azért nagyon szép ez itt a környék. Igen, csak hát most meg már nincsen földút mellette, az eddig tartott. Úgyhogy megpróbálok itt mellette menni biciklivel, nem sikerül, akkor viszont tolni kell. Na, eddig egész szépen vagyunk, már lassan a 200-as szelvénykőnél vagyunk, ugye 20 kilométert lassan jöttünk, viszont ami ezután jön, itt a földút, vagy itt az átjáró után, itt földút, csak itt van egyébként ilyen makadámkövek keletére. Viszont errefele azért már húzósabb egy kicsit a helyzet, és nem megy mellette út. Na, ezt nézzétek. Ez egy elég komoly akadály volt. Ez az a kidőlt fa még a vezetéket is leszette a póznáról. Itt van a telefonvezeték, ami végül is leszakadt. Hát ennyi. Tehát itt kidőlt a fa. Így rádölt a póznára, és leszakította a vezetéket egyébként. Látjátok, hogy micsoda bozót harc van itt is. Ezából az a kidőlt fa volt a legnehezebb. Nem átpászni rajta, mert azt meg lehet oldani, de a biciklit átemelni. Ugye azért nehezebb átpászni, hogy át kell emelni a biciklit is a kidőlt fánál, de hát most itt hajtani nem lehet. De a szakaszon csak tolni. Úgyhogy megyek, amit tudok. Aztán remélhetőleg ez az erdei szakasz hamar véget ér, és meg ez a nagyon bozótos is, és akkor onnan meg már tudok rendesen haladni biciklivel is. A GPS szerint itt volt Jakabszállási tanyák megálló, de ennek én semmi nyomát nem látom. De a GPS itt mutatja, hogy itt volt Jakabszállási tanyák. Lehet, hogy inkább eme oldalt. De itt mutatja, hogy itt volt a megálló. Hát én nem látom sehol. Na, lassan megérkezek Bugasz pusztára. Hát nem semmi út volt eddig, mert itt a susnyásba kellett biciklistől szenvedni. Hát innen már sokkal jobb a helyzet, plusz van egy bicikli út itt rögtön mellette, úgyhogy itt legalább reméltek sokáig tart, és akkor tudok haladni. Itt van Bugasz puszta. A rakodójával együtt, akkor itt valószínűleg volt régebben még egy vágány. Mindjárt jobb, hogy kicsit lepucoltam. Hát nézzünk akkor széjjel. Na ez az. Itt. Szép. És itt van a bicikli út mellett, tehát remélhetőleg még sokáig megy a sinek mellett. És közben megérkeztem Bugaszra. Egészen idáig tartott a bicikli út, és még továbbra is egy darabig van út, úgyhogy lehet, hogy szerencsém lesz, de itt van a bugaci állomás épület. Hát látjátok. Használatban ez sincsen, úgy látom. Majd mindjárt megnézzük a túloldalt is. Ha itt van a vágányok felüli oldal. És itt vagyunk. Bugacon. Látszik, ott van még a melléképület, ott a háttérben szintén van, ez valószínűleg szolgálati lakás volt. És itt van a 271-es szelvény. És Bugac felső arra van. Ugyan körülbelül 2-3 kilométerre. Arra fele fogunk. És akkor megérkeztünk Bugac felsőre. Hát ott valószínűleg vannak errefele ezek a homokkal feltöltött szalföldutak, amiket nem lehet menni. Megsüllyed benne a kerék meg. Remélhetőleg innen már jobb lesz. Meg Bugasz felső között kriminális állapotok vannak.
Nagyjából a pálya takarítva van, csak azon meg nem lehet menni mellette. Amikor itt van Bugasz felső, az volt ott a WC. Ott van egy üresen álló épület. Ez még ki tudja mi volt. Ténykorában. És itt van maga az állomás épület. Ez kicsit közelebbről majd megnézzük. És akkor itt vagyunk Móricz-gát megállóhelyen. Az esőbe álló még megvan, a táblát már ellopták. Egyébként ott volt fönn a tetején a Móricz-gát tábla. Menni, bekukkantok az esőbe állóba, az még egész épségbe fennmaradt, úgy látom. Úgyhogy hát nézzétek meg. Én csak óvatosan keresünk be. Nincs-e darázs vagy valami egyéb hivatalos vendég, de úgy látom nincsen, úgyhogy... Okay. Ezt is szépen végignézzük, hát... Grafitisek jártak itt azóta is, mióta bezárt a vasút, hát nagyon más nem. És megérkeztünk Hittanya megállóhelyre. Ez egészen idáig van a peron. De hogy és a nevét pedig erről a komplexumról kapta itt. Ez régen egyébként úgy tudom, hogy ez egy TS-nek volt az épülete, vagy ahhoz tartozott. Valami istáló, nem tudom mi volt itt, és ahhoz kiszolgáló épületek. Viszont most azt hiszem táborozásra használják évente egyszer. Valamelyik egyháznak a tulajdonában van. Na nézzük, hogy mi van kiírva. Hittanya lelki gyakorlatos tábor. Tehát lehet, hogy az idei már megvolt, ki tudja. És ott hátul is van még egy fehér épület, ahogy látom. Mindenki próbálunk oda is bemenni. Bár csak így kamerával. Hát igen, szóval erről kapta a nevét a megállóhely, és egyébként itt a tábla is megvan, legalábbis egy pár hónapja még megvolt. És egyébként megmutatom nektek, hogy egyszer, amikor volt egy ilyen önkéntes PFT-s nap, itt a Kecskemét, vagy hát a közdi kunsági hajtánypálya szervezésében, akkor itt a megállóhely végéig Móricz-gáttól takarítottuk ki az űrszelvényt. Tehát itt az a cél, hogy hát ugye, ha vonat nem is, de egy hajtánnyal végig lehessen menni. És nyilván most még zajlik az engedélyek beszerzése, meg nem tudom, elég sok minden, meg ugye mával is kommunikálni kell ezébe, de úgy tudom, ez is jó úton halad. Úgyhogy hát szurkolunk nekik. És hogyha egyszer itt lesz egy hajtánypálya, akkor én mindenképpen el fogok jönni, és ki fogom próbálni. És arról nyilván videó is lesz. És itt van a megállóhelynek a táblája. Táblás megálló, nem tudom mennyire látszik, vagy közik itt közelebb megyek. És itt van az épület, hát úgymond a váróterem. Itt fennmaradt. És egész jó állapotban. És hát akkor gyerünk tovább, aztán azt a következő állomás Nagy Bugac lesz. Na itt Hittanya megállóhelynél van egy tájékoztató tábla is, viszont a fordítás az ott van. Ind puszta. Hát igen, a pusztára nem találtak megfelelő angol szót. És hát igen, arrafele kell majd tovább menni. És majd mindjárt azt is megmutatom, hogy nézi az a szakasz, ami ki lett pucolva, és ami nem. Hát eddig sikerült múltkor kipucolni, ez pedig már az a rész, ahol nem jártunk. Bár lehet, hogy azóta volt itt takarítás, mert egész jónak néz ki még ez is. Itt van az, amit júniusban le lehet kaszálva. Itt az űrszelvény. Meg ez az átjáró, az ki lett takarítva. Látszik is rajta, azt hiszem. Na hát erről jöttünk. Itt is meg egész konszolidált a pálya. És figyeljetek. És itt van egy váltó. Tehát ez valószínűleg már Nagy Bugacon vagyunk. De mit csinál itt egy váltó? Hát lehet, hogy itt volt egy... Ezért egy rakodó vágány. Na mindjárt megnézem. És itt van a másik része. Hát ugye ezt a kitérő vágányt már felszedték. Szóval valószínűleg még a vonal életében megtörtént. És akkor ott arrafele, Szankitanyák fele megyünk tovább. És itt van Szankitanyák megállóhely és az esőbe állója. Hát itt nem túl jó a pálya. Ugye errefele se, itt azért már jobban kigazosodott. Azért igyekszünk haladni. A következő pedig Soltvad kertje ott lesz. Hát.
hát ennyi, itt már kezdett szétbomlani ez is. Na de menjünk tovább, mert szorít az idő, még 2 óra múlva indul a vonat, amit el kell érni. Sziasztok, itt vagyok közben Kiskunmajsán, úgyhogy a bejárás vége a szaladós volt, úgyhogy kimaradt szank, és a Kecskemét KK Kiskunmajsai épülete is kimaradt, mert nagyon elszámoltam magam, és téptem kellett a vonathoz, hogy elérjem, de sikerült. Épp most mondja be a hangos. Egyébként a 19-es Putyin fog jönni. És nagyon elfeladtam így a végére, mert az utolsó 5-6 kilométer azt ilyen erőltetett meredbe toltam le, hogy lenne késem a vonatot. És még jó, hogy még volt víz a mosdóba, úgyhogy kicsit meg is tudtam mosakodni, meg tudtam vizet is fölvenni, mert az összes vizem elfogyott, 2 palasz vizem jöttem, és az is elfogyott. Na szóval ennyi lett volna a vonalbejáros videó, majd legközelebb találkozunk. Sziasztok!